Pató! Eli! Nula! Szundi madár! Pokolyó! A nagy tüsszentés. Ó, nézzétek! Pokolyó, Pátó és Eli tornyot épít. Egymás után teszik fel az építőkockákat. Ó, sziasztok! Ha-ha! Új, félek, hogy mindjárt összedől. Bocsánat. Ügyes vagy, Pokolyó. Most Pátó jön. Pokolyó már volt. Pátó is volt. Úgyhogy most ki következik? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, hogy most ki következik? Eli! Eli következik! Tűha, hát ez jókora tüsszentés volt. Úgy bizony. Próbáljuk meg újra felépíteni a tornyot. Ügyes vagy, Pátó. Most Eli jön. Eli! Ajjaj, félek, hogy megint elfújja. A mindenit. Igen, próbáljuk csak meg újra. Nagyszerű. És most Pátó? Pató! Pató! Vajon hol lehet Pátó? Nem látod, Pokolyó? Pató! Megtaláltad. Ügyes vagy. Újra megpróbáljuk, igaz? Gyerünk, Pátó! Pató! Ajjaj, szegény Pátó. Nem esett baja? Ugyan, Pátó, ne hápogj már itt össze-vissza.
De Pató, Eli nem szándékosan tüsszent. Az emberek és az elefántok nem tehetnek arról, ha tüsszentenek. Megesik az ilyesmi. Szerintem Pokolyó segíteni akar. Nagyon kedves tőled, Pokolyó. Félek, hogy Eli most nem érzi jól magát. Lehet, hogy játszani sincs kedve. Várjunk csak, gondolkozzunk. Hol a helye annak, aki nem érzi jól magát? Meg tudjátok mondani Pokolyónak, mit csináljon Eli, hogy jobban legyen? Bújjon ágyba! Igen, Elinek ágyba kell bújnia. Aki megfázott, annak pihennie kell, hogy gyorsan meggyógyuljon. Úgyné. Eli biztos jobban fogja érezni magát, ha szúnyókál egy kicsit. Igen. És most felépíthetitek a tornyot anélkül, hogy ledöntené a tüsszentés. Ajaj, félek, hogy Pató elkapta a náthát Elitől. Vigyázat! Hát akkor most, pápá, nem sokára találkozunk. Magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Nagy Gereben, Pál Dani. A szinkront a KED megbízásából a Masterfilm Digitál készítette.